elsérült fiatalok annak ellenére, hogy semmiféle mentális probléma nincsen a háttérben, meglehetősen aluliskolázottak. Hallássérült felnőttek körülbelül 80%-ban munkanélküliek vagy alkalmi munkából élnek. A nagyot halló fiataloknak is meg kell kapniuk ugyanazt az esélyt a felsőoktatásban való részvételre, mint éppen halló társaiknak. Ezért döntöttünk a program elindítása mellett, amelynek keretében az arra rászoruló nagyot halló fiatalok előmenetelét segítjük, minden igényt kielégítő hallásgondozói ellátással, hallókészülékekkel, illetve internet hozzáféréssel is ellátott okos eszközökkel. Én olyan helyen tanultam az audiológiát, 3 és 18 éves hallássérült gyerekek között Angliában. Már akkor is azt mondták egyébként, hogy vissza kell vezetni a fiatalokat a beszéd és a beszédértés világába. Én azt gondolom, és most hozzátok szólok, az Auditus Neten és a Hallás Társaságán keresztül titeket találtunk a legtehetségesebbnek, a legméltóbbnak arra, hogy ezeket a közel kisautó áru eszközöket megkapjátok, mert azt gondoljuk, hogy ez szükséges ahhoz, hogy legalább olyan lehetőségetek legyen előre menni az életben, mint amilyen az épp hallóknak van. Ezek az emberek nagyon hisznek bennetek, és szeretnénk is kapcsolatban maradni veletek, akár gimisként, akár egyetemistaként, vagy pályakezdőként, hogy mutassátok meg is, hogy büszkék lehessünk rátok. Miközben majd használjátok ezeket a csodálatos készülékeket, én remélem ti is közelebb kerültök majd magához a technológiához. Igyekszünk nem csak a technológiával segíteni az embereknek, hanem olyan társadalmi felelősségvállalási projekteket is felkarolni, mint például a mai. Vigyétek a jó hírét a többieknek is, hogy majd a jövőben még többen jelentkezzenek a pályázatra, és talán még több embernek tudunk ilyen lehetőséget adni. Minden ilyen kezdeményezés, ami a mai nap itt a Hallástársaság Alapítvány jóvoltából megszületik, és azoknak a munkaerőpiaci szereplőknek a jóvoltából, akik csatlakoztak az önök kezdeményezéseihez, az nagyon-nagyon jó, nagyon jó talajra talál, és ez lesz végső soron remélhetőleg a jövő útja, hogy ez a társadalmi felelősségvállalás egy széles körben jellemző legyen mindannyiunkra. Gergely Rebekának hívnak, Pécsről jöttem. Az angollal, az informatikával és a rajzzal szeretnék kezdeni valami, tehát ebből a készülékkel is jobban érteni fogom az angolt is. Számomra ez egy ilyen nagy lehetőség. Kaló Viktor vagyok, Füzesabonból érkeztem. Én 22 éves leszek. Gyöngyösen járok Károly Róbert főiskolára, és mezőgazdasági mérnökszakon tanulok. Szeretnék tanulni nyelvet, idegen nyelvet. Puha Andrá vagyok, 26 éves, Szlovákiában születtem. Jelenleg a Bárki Gusztáv hallgatója vagyok. Turgópedagógia szakirányon és értelmileg akadályozottak szakirányán. A programmal a Facebook felületén találkoztam, és úgy éreztem, hogy meg kell ragadnom ezt a lehetőséget. Mivel a lehető legjobban ki tudom aknázni a jövőbeni terveimet. Szajdák Inga Angelikának hívnak, Budapestre, 15 éves vagyok, és az Újbudai József Attila Gimnáziumban tanulom a nyelvi előkészítőt. Nagyon sok mindenben fognak nekem ezek segíteni, és a telefon is ezért jobb, mert össze tudom kapcsolni a hallókészülékkel, hogy az oktatásomat jobban tudjuk fejleszteni. Itt hadd fejezzem ki reményemet, hogy a program folytatása minél több fiatalt ösztönöz majd arra, hogy az érettségi megszerzése után folytassa tanulmányait felsőoktatási intézményben.